Megjavult. Pedig már pont rányomtam, hogy exit game, érted? Mint hogy így a kontrollt előtte majdnem rányomtam, az működik. Jó. A lényeg, hogy megyem. Hát de... Ja, semmi. Mást kerestem. Kincsvadászok. Velen ezt nem tudjuk megcsinálni. Sajnos. Nem azt hittem egy pillanatra, hogy elsüllyedre tudsz. Oszta! Most miért nem hoz ki kikötőket? De most már ki kell hoznia. Előbb is kihozta akkor, csak túl hamar nyomtam rá. Some bullshit. Itt lesz a legközelebb hozzánk. Betolatunk. Jó lesz itt. Na hol a teleportkavics? Bejöttem az egyetlen olyan faluba, ahol a legmesszebb van. Hát szerinted? Ajaj. Alright. Ide teleportáló. Blenderbe. Szerintem is. Vagy így kell mondani? Jeges medve. De jó neki. És itt nem jeges, hanem albínó medve. Bár mondjuk lehet jeges medve is. El van dugva a loot. Vajon hova? Micsoda? Miért tudtok te? Azt lehet vissza fogom venni. Azért érdekes, de amúgy nem jó. Most mi ez a kis szobrocska? Hagyjad be! Elsüllyedt a lootom! A csákány az kell. Quest, és akkor maradt még egy darab ilyen kincsvaráztos dolog, aminek két része van. Oké. Kesztyű és nadrágot. Jó. Hát ugye meg kell keresni mindenképpen, persze. Csak please, ne a vízbe legyenek. Mert akkor nagyon mérges leszek. Már ott tartok, hogy I hate water. Azt fogom tetováltatni a homlokomra. Mit kértem? Egyetlen egy dolgot. Hogy ne vízbe legyen. És hol van? Vízbe. Melyik elkezdő, hogy éj? Nem veszek egy gónárt. Te kocsog. Vegye te. Nőünk. Oké.
Wow, lüdércke. Ne támadj meg! Ó, hogy eltűnik? Gyere ki a bokorból! És ez miért jó neked? Köszönjük szépen! Ó, te far van valami firkában? Nincs. Itt már igen. Might wanna look around some. Might wanna look around some. Valószínűleg itt van fent, igen. Ez sejthető dolog volt. Hatékonyabb medvekeszt. Jó, hogy ez a szett az izéhez. Move it. Ha az utat követed, akkor előbb-utóbb egy városhoz jutsz, ahol lehet teleportálni. Pont. Akkor is hajóval kell mennem, mondjuk a hajóval átteleportálok majd utána Skelligére. Skelligéről visszateleportálok Novigrádba. Jó, akkor menjünk a vízbe, ott is jó. Mindegy nekem. Milyen aranyozott izéje van amúgy ennek a cuccnak, egy markolata. Karthalpart, csak van itt egy hajó. Amúgy nincs, mert azt jelölni. Azt most komolyan nincs itt sehol se egy hajó? Vagy ott vannak a hajók, ahova leteszem őket? Az lehet? Na irány akkor a partra. Ugye ez a partra megy. Igen. Hello, Kovács ember úr. Persze. Azt is vidd el. Meg ezt is vidd el. Jó. Hajó és teleport. Hát van egy közelebbi kikötő ott. Please, legyen ott valami kikötő. Nem akarok megint úszni egy 6 napot. Bam! Ez az egy szerencséd van, öcsém, ez az egy szerencséd van. Jó, mert felszedjük és utána nagyon jó lesz nekem. Tudunk menni Lamberttel játszani, kártyapartit. Meg... Kermorenbe tudunk talán menni. Ja. Jó van az. De legalább megvan az összes kérdőjel, amit fel tudunk szedni jelen pillanatunkban. Teljesen be is parkoltak igazából a hajóval. Mert végül is így csak el fogunk teleportálni a hajóval. Mondom, szállj ki belőle. Gerard, légy szíves, kanyarodj. Hüh. Az igen. Van-e még valami quest? Azt nem tudjuk, és ezt meg tudjuk szerezni. Találkozz Lamberttel a sehol fogadóban, oké. Te veled mi van? Ide szalad, aztán elszalad.
Ja, ez egy ködárny! Mert már rég verekedtem. Akkor volt a jó! Hey, most nem is lesz másképp, én biztosan nem verekedek veletek. Bőnök! Amit akartam, már összeszedtem. Novigrad. Hát a kikötő az itt van. Nincs más opció. Hol egy teleportos hegy, hogy átteleportálják a túloldalra? Jó. Ezek a random nyögések itt mindenkinél. És ugye egy kérdőjelünk van, az meg a nagy fa. Érdekes. Na rednázzunk oda. Welcome back to the város. Annyira jó ez a város. Két rész van, ami nagyon nem olyan ró, hogy a városból konkrétan nem lehet kijutni. Meg ez kell hajózások. Hogy 6 napig hajózol a tudtokért, hogy nem akarsz csinálni mindent. Na itt van Lambert. What the hell took you? Pretty likely Carradine lives in Novigrad, and he never severed ties with Hammond. They're actually in business together. Learned something too. He trades in live goods on the sly. Owns a ship called the Pearl of the Coast. Runs between here and Skellige. Changed his name too, to Roland Truger, who officially is a respected Novigrad trader and philanthropist. Has a residence in Gildorf. Anything on Celise? Well, didn't have you there to stand up for her. Látogassuk meg együtt. Let's pay Carradine a visit. Think I know how to get in. Got a plan. If your plan doesn't include dealing with an escort of guardsmen, best revise it. Calm now. Let them start it. You're expected. Come in. What? Pardon? Nem neki segítettünk? Meg a lényének? Vagy csak hasonlít rá, mert ugyanaz az alaptextúra ember. Make yourselves at home. Valószínűleg így van, ahogy mondtam. He's a witcher. Very true. Allow me to introduce my wife Letitia and my 2 little tots. You know who I am and I've heard of you. You've been asking many questions about me. That always draws my attention. Ez egy Witcher, de Witcher-es terület. What school do you come out of? That of the cat. So few of us left. Witchers can't have children. But they can Folytatàst. have wards, or NM. take in a woman Nem azt along mondom, with hanem her NM. children, embrace them as their own. Ez igaz. I could understand a witcher becoming a hired assassin, but a merchant? Why ever not? Not one among us doesn't dream of changing our life. I simply did not stop at dreaming. They say no witcher has ever died in his bed. I aim to be the first. Remains to be seen. Nem tetszik nekem ez az My ember. friend needs to talk to you.
Lads, take the children and Letitia and leave us. Our guests wish to speak to me. Gyanús ez a móka nekem? I'm all ears. Talk to him, Geralt. If I do, first word he says to me, I'll lose it and throttle the fucker. Nice place you got. As it turned out, I've a flair for enterprise. Now I've coin enough to provide my family with the finer things in life. With some left over for philanthropy. Miss Marabella's institute does not scorn small donations. Neither does the city's Widows and Orphans Relief Fund, amongst others. Your wife know who you were? We are thoroughly honest with one another, harbor no secrets. She prays for me each day. You know what? I think it's working. Igen, a személyen látszik, hogy amúgy tényleg Witcher. Relax, Lambert. I confessed all just before we pledged to marry one another. Began a new life that day, with a clean slate. Remember Aiden? A witcher. Murdered in Elander. Guessing the killers were paid well. I remember him as I remember all the others, with the deepest regret. Yet Aiden was different in a way. Contrary to rumor, we did not set out to kill him. We were forced to when he attacked us. What's your version of this story? Aiden had accepted a contract to lift the curse from the Duke's daughter. He took the coin, bungled the job, then left, once the girl passed on. You lie. We were not to kill him, we were debt collectors. He'd spent the coin already, so we demanded his swords. When he refused, tempers flared. Vienne, positioned as a sniper, lost her nerve. Hit Aiden square in the eye. Later, she devised her own version of the story. To silence her guilt, I expect. I've heard enough. What now? Na, ez egy jó kérdés lesz. Megváltoztál, én ezt nem hiszem el neki. Mert egy Witcher azért fura. Béki hagyni nem fogjuk. Elkésett a bűnbánatod, Talmi. Nem tudom, szerintem elkésett a bűnbánatod, az megöli. Maybe you've changed, maybe not. To me and Lambert, it doesn't matter. You killed Aiden. Fuck your new life. I don't believe in giving second chances. Én se. Do what you want, Lambert. Your friend, your vengeance. Been waiting a long time for this. And I don't aim to die. Had enough. Az komoly, bátyja. Ketté zagott. Dimeritium bomba. Thanks for your help, Geralt. What? You're welcome. Want to talk about it? No. See you later. Someday. So long, Lambert. De várjál, már kártyázni nem lehet Lamberttel. Can we Most talk? így. What about? Ott van. Ever play Gwent? Of course. Szokásos deck. A boss killer deck. Nagyszerű, nagyszerű, nagyszerű. Epic. És szerintem jók vagyunk. Ők kezdenek sütnek. Oké. Triumphot letette. Vagy mit? A trumpetest. Kökörcsintet. 2 kártya nekem zsebbe, abból egy lapkérő. Remek. Nem biztos, hogy ez így jó dolog. Nem baj. Háta van még neki. Tessék, még 2. Egy újabb hírólap. Tessék, hírólapkérő. Fuck yeah.
Visszakapod? Nehogy azt hitt, hogy nem. Amiatt a bárd miatt lehet odaadjuk neki az első kört, de még nem biztos. Hát valószínűleg nem adjuk oda neki az első kört, mert egy hülye. Igazából lényegtelen. Teszek egy kártyát, és úgy, hogy neki 7 van, előtte leszek. Well. Good job, Mr. Sherlock. Nem adjuk oda neki a kört. Good. Lesz még olyan? Ügyes, ügyes. Na, még egy. Nincs harmadik. Milyen kár. Azt hiszem, megint előtted leszek. Csak tegyél le még egy lapot. Passzolta a kört. A potátófej. Hát lightosan. Ó, az nem elég neki. De akkor muszáj vagyok egy hírólapot kitenni. Vagy így. Igazából kijátszottam volna az időjárás kártyát is, de akkor neki is odaadott volna egy csomót, és akkor ugyanott vagyok, mint most. Az jó. Kezdjük a hírólappal. Nem hiszem, hogy nyerni fog. Sőt, én azt mondom, hogy biztosan nem fog nyerni Lambert. Vezemért nem jól tanított meg téged Gwentet játszani? És mit fogok kapni tőle? Passzolhattam is volna amúgy. Oké, két nyuszi. You win. Oh, can't believe I gotta give up my unique card. Better your hands than someone else's, I guess. Bizony. Oké, most, hogy a print megvan, nem nagyon van más. Hát akkor I guess muszáj vagyok. Ó, és 3 marigoldot kaptuk meg, az viszont egy jó is amúgy. Free hero lap, egy 7-es. Na kell egy teleportos cucc. Spare a couple or two. Csak lesz itt már valami teleportoló? What you got there? Dried mushrooms, sir. Couldn't sell them at market. Na, ott van egy. Jó. Ide, és akkor megmondjuk annak az embernek, hogy enyém a cuccod. Tetszik a karnak a cuccfolja. Oké. Na, őrmester úr. About? Uma, gonna take him with me. Believe you meant to say you've come to ask my permission to take him. I am in charge now, so...
Not about to ask for anything. I'm telling you, you can try to stop me. But then I'll bring your enlightened reign to an end. An abrupt and premature end. Think you got me shaking in my boots? You But sure some. as hell should be. Fine. Cripple's not worth no blood. See the groom. He ought to be glad to give him up. Bugger's been eating from the feed bags. And a pleasant journey to you both. Thank you kindly. Okay. Right one. Look like you got soused last night too. Pam, gram, pam. What's that you're muttering? Na lovász fiú. I'm taking Uma. There ain't a... Sergeant Hartle said I could. Bring him back though, won't you? Be awful dull without him. Find something else to laugh at. I don't know. Catch some frogs and shove straws up their asses. That one of your Witcher games? Witcher version's different. Don't make me show you. Open the door. Now. Az komoly. Halló, Hey, koma. little guy. Na mi van vele? This here's Roach. She'll take us to Kaer Morhen. Well, come on. És ilyen magától. Az eszem meg el. What the? Quit playing around. Let's go. Szakadok, érted? Szakadok. Itt megszakadok. Whoa. Looks like we got company. Nilfgaardian battle mounts. What do you want? The Emperor's displeased with you. Then he ought to ask somebody else for help. The Emperor does not ask anyone for anything. You will ride with us to Vitsima. Sure about that? Don't even try. Fine. Lead the way. Tényleg, amúgy nem tettünk jelentést. Lehet kellett volna? Lehet. Na mindegy igazából. Ha nem halok meg, akkor mindegy. And the Third Army will sweep in from the west to take Banglin. If I may, Your Imperial Majesty, our spies report that the garrison at Banglin consists almost wholly of mercenaries. Bribery, then. We stand to lose exactly no men in battle. And we stand to lose less time. Very well. Give the orders. Then set sail. As you wish. At once. Hello igen. Your Imperial Majesty, Yennefer. I did not have you brought here for an exchange of courtesies. Report. As you wish, Your Majesty. Ciri. Well, this man is the key to finding her. I give you 3 solid leads. Trails as fresh as morning dew. The aid of my spies and my court sorcerers. Yet in my daughter's stead, you bring me this...
És monstrosity. rúgj be, azt levágom a fejedet. I hope you have more to say. For your sake. Listen, I'm looking for a needle in a haystack. A needle that at any moment can... It's a difficult task, I know this. What of it? Listen to Keresek me. magadnak. I rule the largest empire the world has ever known. I wage a war against the North, command men in tens of thousands, while at home the trade corporations and nobles seek to depose me. You cannot expect me to pity you the difficulty of your task. I pursued those leads you gave me. Ciri first reappeared in Skellige with a mage, an elf. Yen knows more. The Wild Hunt tracked them down, found them there. They were forced to flee to Velen. Where they were separated. Ciri spent some time with a local warlord, a self-styled baron Yes, I know my vassals. who helped her get to Novigrad, where Ciri crossed some of the city's underworld bosses. She had to flee, went back to Skellige, ran into her elf companion there. And into the Wild Hunt. Again. Ciri and the elf fled, out to sea this time. Their boat returned to shore the next day, with only him on board. The information appears of little use, though at least it seems you kept busy. Hát igen. This monstrosity might well be your daughter. Its body is the product of a curse. Someone hides inside it. Can you lift this curse? I've done a great deal of research, made inquiries, but to lift it I would need to know the words used to cast it, and that... Vafael Elen, Kedmel Fali. Gladiv Dorn Eptened, Bandro Ithne Iacus. Dandelion told me. Ciri talked to him about it. At last, you provide a pleasant surprise. Lady Yennefer, my question stands. Yes. I believe I can. But I must... The details do not interest me. Geralt, you've achieved precious little, yet admittedly more than the bumblers in my spy corps have. I give you half the promised reward. You will receive the other when you bring me Ciri. Ok. Most őszintén, azt én, hogy nem szándékozom idehozni őt. Én megmondom. Wouldn't count on that happening. That was no request, it was an order, Geralt. And I advise you well, do not disobey me. Na fasz, akkor még lényegtelen volt, This amit mondok audience is. is over. Till the next. Hát király. Could have used some of that famous biting wit of yours. Where'd it disappear to? I mean, you were meek as a novice at Aretusa called into the dean's office. I merely know when I can indulge my pride and when I must swallow it. Unlike some others, I know. Ah, I see. So you show your claws to me because I'm a lowly witcher, but... Do you really wish to do this now, Geralt? Hopp, szeked meg. We can fight another time, in another place, where the walls have no ears. So, how do we lift Uma's curse? We must take him to Kaer Morhen. Oh, and Geralt, forgive me, but I'm unable to teleport you, Uma, and Roach, so... Don't worry, we'll ride there. Never did like teleporting. Take care of yourself. Wait. Here. Probably better if you keep it. Wow. Of course. Azt tényleg oda kell neki adni. Most I'm adta oda. off. Akkor kérdésem, mit te válasz? Ezt most nem én csináltam. Geralt needed to lift the curse. So he took Uma to the home of the world's greatest specialists on dark spells. To the Witcher's fortress of Kaer Morhen. Akkor Kaer Morhen. Maybe. Egy héttel később. Kaer Morhen.
Hét alatt értünk oda. Oh, there, Roach. Good cinematic. Forktails this close to the fortress? Someone's been slacking off. Quite a while. Too long. And your journey, how was it? Calm, if you don't count the forktail that flew over our heads a few miles back. Passenger got a little restless. What have we here? Multiple deformities. Eyes, ears, nostrils, a hair lip. And is this... Now, calm down. Yennefer was right on one count. Thing sure isn't pretty. Don't look all that nice yourself. How'd you get so dirty? Huh? Ah, this. I was mixing some lime for the mortar. Need to patch up the walls before they crumble. Lot of work for one person. Lambert and Eskel not willing to help? Don't see the sense in it? No. Yennefer found more important things for them to do. Eskel itt életben van. Yen's here already? And how? Huh. You two argue? Geralt, I understand she's a... well, how do I put this? Emancipated, strong-willed woman. But do manners count for nothing? She teleports in, not even a nice to see you, jumps right into a we've a curse to lift, there's this to do and that. So Eskel and Lambert get going. And she went to the guest room to rearrange things. Threw the bed off the balcony. Shame. That was a good bed. Said the same myself. Solid oak frame, down mattress. Triss always said she... Semmit. Ah, now I see. It's either that, or Yen really hates oak furniture. Azért dobta ki, mert abba kente Geralt, meg Triss. Érted? Szendvics. She told us what she needs to lift the curse, not what she plans to do with it, despite our asking. She's gotta have a good reason. Huh. More than one, most likely. In any case, she's set her mind on something. Needs us to stay out of her way, mostly. So where is everyone? Eskel's hunting forktails. Gotta nip that infestation in the bud. And since Yennefer needs to distill some ingredients from their organs, well, like they say, 2 birds, 1 stone. Lambert's still in the keep, preparing to venture into the mountains to enrich the phylactery with elemental power. And Yen? Assembling a megascope. Wanted my help running around with some chirping contraption, searching for something. But I'm too old for that nonsense. I should let her know I'm here. If you say so, but don't go thinking she'll throw her arms around your neck. Sorba mindent. De viszont van egy fontos questünk. Elsőnek a legfontosabb az ez. Bár nem olyan biztos ez. Én inkább oda megyek. És fickó veled meg mi a helyzet? Ki lehet itt menni? Ki?
Majd megkeresünk Eszkelt, igen. Mondom majd. Szép terület amúgy.